Húsvéti díszben a nyíregyházi piaccsarnok. A hentes üzletek polcai idén is tele vannak az ilyenkor igen kelendő füstölt áruval. Szent Miklós János elmondta, felkészülten várják a vevőiket, húsból nem lesz hiány. A vásárlási kedv hasonló a tavalyi évhez képest. A lapanyag szempontjából is van megfelelő mennyiség a lapanyag, amit már régebben beszereztük, mert saját magunknak készítjük a terméket. Annyi változás történt, hogy a élősértés ára emelkedése miatt jelentősen drágult az alapanyag, ezáltal a készterméknek is az ára. Ezek az asztalra kerülő sonkák, kolbászok, feldolgozott húsipari termékek körülbelül 30%-kal drágultak. Az árak növekedése miatt még nem érzékelhető számottevő visszaesés az eladásokban, a költségek viszont folyamatosan növekednek. A vállalkozó elmondta, ők is szeretnének élni a kormány biztosította maximum 3,5 millió forintos pályázati támogatással. Jelentős áremelkedések történtek, tehát az energiába, a béreket is kompenzálni kellett, ugyebár az infláció arányában ennek a járuléka is emelték a költségeket, és ezáltal igen, jelentősen csökkent a bevételi oldal. Az Agrárminisztérium támogatása mikrovállalkozások számára volt elérhető. A húspulttal rendelkező boltok március 20-áig akár 3,5 millió forintra is pályázhattak.